Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok. Üdvözöllek benneteket a csatornámon. A mai napon bemutatom nektek a Grammarly appot és kiterjesztést, mely böngészőbe telepíthető, és amelynek segítségével ki tudjátok javítani a szövegeket a Google dokumentumjaitokban, a weboldalatokon, a chat felületeiteken és egyéb ablakokba beépülve fogja segíteni a munkátokat. A linkeket a letöltéshez majd a videó leírásában fogjátok találni. Most rákeresek az appra első körben. Ugye itt is a mesterséges intelligencia segíti a szövegjavítást. Itt van a demo, ugye első alkalommal megjelenik, hogy mit hol találtok az appon belül. Én most ezeket az ablakokat be fogom zárni. Bemásolok egy szöveget, amit szeretnék majd kianalizálni. Megmutatom, hogy milyen csomagok vannak. Ingyenes csomagban a Grammarly kínálja a hibamentes javítást, az írási tónusnak az analizálását, illetve 100 AI promptot tud generálni. A többi opció, a prémium is a business csomagban elérhető. És térjünk vissza az appra. Látni fogjátok, hogy a bemásolt szöveg jobb felső sarokban ugye 90 pontot ért el minőségben, és hozzáírtam ezt a hello kulcsszót helytelenül, és már látható, hogy 88 a teljesítményértéke a jelenlegi szövegünknek, és itt van egy kis statisztika arról, hogy hány karaktert, hány szót tartalmaz, hány mondatot, milyen az olvashatósága, a szótárhasználat mennyire minőségi. Tehát ez alapján tudjátok kvalifikálni a felvitt szövegeteket. Itt a célok alatt be tudjátok állítani itt a közönséget, hogy kinek szól, illetve hogy milyen a szöveg formája. Informatív, neutrális. És egy érdekesebb opció az a generatív AI. Ez lehetővé teszi, hogy a jelenlegi szövegre tehát bemásolva a jelenlegi szöveget, kijavítsuk azt, tehát ezt a mesterséges intelligencia fogja automatikusan kijavítani. Inserttel tudjuk átvinni a szöveget a sheetre, le tudjuk rövidíteni a szöveget, asszertív formába is át tudjuk alakítani. Ha tetszik a szöveg, akkor kattintsunk az insertre. Most át is vittük ugye ide a dokumentumlapra. És lényegében itt középen láthatjátok a javaslatokat, amiket javításra szán a Grammarly. Ha ráklikkelek az Accept-re, akkor ugye átviszi a javított szöveget. A Grammarly további javaslatai a prémium csomagban elérhetőek. Most rákeresek a Grammarly kiterjesztésére, szeretném azt a böngészőben elhelyezni. Ugye ez egy ingyenes kiterjesztés. Hozzáadom a Chromehoz. Végigmegyek a varázsló lépésein. És itt már látható is, tehát hogy használható a Google Docs-ban közvetlenül, levélíráskor Gmailben vagy Outlookban. Próbáljuk is ki a Google Docs-ban, hogy hogyan működik. Itt lent látható a Grammarly ikonsorozata, amivel beállítható, kikapcsolható. Ha rákattintunk az ikonjára és fent a beállításokra, akkor itt látható, hogy még milyen gyors gombok vannak, amikkel be tudjuk állítani a működését. Bekapcsoltam, hogy mutassa a definíciókat és a szinonimákat is 2 klikkelésre. És a Grammarly sajnos egyelőre még csak az angol nyelvet támogatja. Most térjünk vissza a dokumentumra, és nézzük meg, hogyan javítja a szövegeket. Beírok egy helytelen szót, azt ugye aláhúzza, alul pirossal jelzi, hogy valami probléma van vele, alá is húzza ugyanazt a szót. Tehát ez volt a Google Docs-os javítás, most megmutatom, hogy hogyan épül be a szövegszerkesztő ablakokba, például itt a fordító esetén. Ugye itt is közvetlenül ki tudjuk javítani a szavakat.
És még egy nagyon jó dolog, itt például a WordPress oldalamat szerkeztem, és itt is látható, hogy a szöveges boxokba beépülve segíti a munkámat, kijavítja a hibás szavakat. És a Grammarly-nak köszönhetően ezentúl a chat ablakban is real-time ki fogja javítani a mondataitokat, szavaitokat, amit hibásan víztek be. Ahogy említettem, a Grammarly sajnos egyelőre csak az angol nyelvet támogatja, így a magyar szövegek ellenőrzésére én mindenképpen javaslom az MTA helyesírás portálját. Itt tudtok szavakat ellenőrizni, hogy helyesek-e, illetve ellenőrizhetitek azt is, hogy egy-egy szót külön vagy egybe kell írni. Egybefüggő szövegek ellenőrzésére használható a Google Docs. Itt bemásolok most egy helyesírási hibákkal teli szöveget. Ugye itt alá is húzza mindjárt, hogy melyikekkel van probléma. Hogyha rákattintok a Tools, a Spelling and Grammar, azon belül pedig a Spelling and Grammar checkre, akkor megkapjuk a javaslatokat a javításra. Az Accept gombra kattintva kijavítja azokat a szövegben. És ennyi lett volna ez a videó, ami összefoglalta a szövegellenőrzési folyamatokat angol és magyar nyelven. Amennyiben találkoztok olyan kiterjesztéssel, ami böngészőben feltelepíthető a Grammarlyhez hasonlóan és támogatja a magyar nyelvet, írjátok meg kommentben. Ha kérdésetek merülne fel, írjatok bátran. Szép napot nektek, nem sokára találkozunk egy új videóban. Sziasztok!